egy pillanatra! Attól, hogy külföldön élünk, még nem azt jelenti, hogy pénzben úszunk. Nekünk is van lakbér, számla, család. Nekünk is vannak gondjaink. Minden egyes forintért megdolgozunk. Ha pedig valamire vágysz az életben, dolgozz meg érte, te is! Te csak azt látod, hogy külföldön élünk, nem látod, mennyit dolgozunk, hogy megéljünk. Azt hiszed, a pénz az utcán hever, pedig minden fillérért dolgozni kell. Megbér vár ránk, számlák sorban állnak, a családért dolgozunk, hogy legyen holnap. Amit keresünk, annak helye van már, nem jut minden kívánságra, bárki bármit vár. Érted? Nem az a baj, ha valakinek segítség kell, de ne gondold azt, hogy a másik zsebe mindig azért van, hogy neked adjon! A pénz nem a fánterem, nem találod a kerítésen. Ha akarsz valamit az életben, dolgozz érte két kezeddel. Ne kérj mindig másoktól, amikor nekik is van gondjuk. Ha szeretnél valamit magadnak, dolgozz érte, és megkapod. Vannak, akik csak akkor hívnak, ha kell valami, de azt nem kérdezik, neked van-e még valamid. Csak azt látják, amit van, és már is többet várnak, de nem látják a mögötte lévő hosszú munkát. Nem szégyen dolgozni, a munka becsület. Aki saját maga keres, az büszkén felemeltet. Ne várd más kezétől, hogy megoldja az életet. Ha szeretnél valamit magad, egy nap adnak a kenyeret. Nem vagyunk gazdagok csak azért, mert külföldön élünk. Mi is dolgozunk, mi is fizetünk, mi is gondoskodunk a családunkról, és mindenünkért meg dolgozunk. A pénz nem a fánterem, nem találod a kerítésen. Ha akarsz valamit az életben, dolgozz érte két kezeddel. Ne kérj mindig másoktól, amikor nekik is van gondjuk. Ha szeretnél valamit magadnak, dolgozz érte, és megkapod. Beszélt! Mi nem mások pénzéből élünk, a saját családunkért dolgozunk, és ezt senki nem veheti el tőlünk. A pénz nem a fánterem, mindenért meg kell dolgozni. Aki szeretne többet az életben, tanuljon meg saját